Ezen a felvételen egy ismert holland újságíró látható, ahogy Amsterdam belvárosában sétál, éppen egy tévéműsor vendége volt. Amikor egyszer csak lövések dördültek el. Pieter de Vries 5 lövést kapott. Egyet fejbe. Meghalt a merényletben. A bűne az volt, hogy oknyomozó újságíróként sokat foglalkozott a holland drogmaffia legdurvább ügyeivel. Ez csak egy gyilkosság a sok közül, amit az úgynevezett Mocro Maffia nevű bűnbandához és retteget vezéréhez, Ridouan Taghihoz kötnek. Szóval nem mondhatom, hogy veszélytelen témával foglalkozunk ebben a riportban. Megmutatjuk nektek a nyugat-európai drogpiac kapuját, és azt is, hogy milyen hatással van a társadalomra a mértéktelen kábítószerfogyasztás, illetve hogy mi az összefüggés a migráció és a drog között. Mielőtt jobban elmélyülnénk a témában, arra kérlek titeket, hogy iratkozzatok fel a Patriótára. A kábítószer biznisz. Méghozzá egy olyan üzlet, ami eurómilliárdokról szól, emberéleteket követel és olyan kegyetlen bandaháborúkat hoz magával, amilyenekre nem mostanában volt példa Nyugat-Európában. Mögöttem az antwerpeni kikötőt láthatjátok, az európai drogpiac kapuját. Egy olyan helyet, ahol ezekben a konténerekben évente a legenyhébb becslések szerint is 1000 tonna kokain érkezik a kontinensünkre. A kokaint a dél-amerikai országokban állítják elő. Kolumbiában, Bolíviában, Peruban, Mexikóban, vagy említhetném Brazíliát is. Az árut elrejtik a legleleményesebb módokon. Hajóra rakják, majd egyszer csak megérkezik Nyugat-Európába. Egészen konkrétan Antwerpenbe. Innen pedig szórják szét Európa többi országába. Közép-Európába is. Többek között Magyarországra. Emiatt rendkívül fontos az, hogy tudjuk, illetve lássuk, mi történik a belga kikötővárosban, mivel ez hatással van ránk is. Antwerpen egy belga kikötőváros. A belga királyság egyik hivatalos régiójának, Flandriának a legnagyobb városa. Belgiumot etnikailag 3 részre lehet osztani. A francia nyelvű vallonokra, a német nyelvű keleti régióra és az északi flamandokra, akik a holland nyelvet beszélik. A flamand kikötőváros több terméknek is az európai központja, például a gyémánté. De egy másik sok pénztermelő áruról is híres lett Antwerpen, Európa kokain fővárosa. The reason for this is historically and the evolution of the container business. So historically there was the lines between Antwerp and Latin America have been well developed. A kábítószerek és kábítószerfüggőség európai megfigyelő központja minden évben elkészít egy jelentést, amiben azt vizsgálják, hogy egyes városok szennyvízében mennyi kábítószerre utaló anyagot találnak. Ezt a versenyt évek óta Antwerpen nyeri meg. A kokain mellett az extázi dominál. A köznyelvben extázi vagy eki néven elterjedt MDMA, vagyis metilén-dioxi-metamfetamin a népszerű parti drogok egyike, tablettákban árulják. A legtöbb országban illegális a tartása, előállítása, a terjesztése pedig büntetőeljárást von maga után. Na de honnan kerül a szennyvízbe ez az iszonyatos mennyiségű kábítószer? Hát innen, az antwerpeni kikötőből. Csak egy példa. 2023-ban rekordot döntött a belga rendőrség, amikor 116 tonna kokaint foglaltak le. 2022-ben ez még 6 tonnával kevesebb volt. It's put rip on in Latin America, then the ship with the container comes to Antwerp, and there the rip-off takes place. It means people go on the terminal, and that they open the container, they have info where the drug is, either by number of the container or by trackers. They have trackers in order to know where the drugs is. They open the container, take out the sacks, and then they disappear
from the terminal. A bűnözők nagyon kreatív megoldásokat ötlenek ki a kábítószer csempészésre. It's stored in the product itself. So you have, for instance, a papayas or other kind of big fruit. They put a block of cocaine into this. So with the eye, it's difficult to see. But if you scan, then you see that there is a block of cocaine in an ananas or in another fruit. They mix goods with the cocaine. For instance, clothing is mixed together. Heating material, for instance, coal what you use for the heating. They mix it in Latin America with the cocaine. It's then imported, and then the cocaine has to go, and the product has to go to a laboratorium, and then they extract the cocaine from the product. Az antwerpeni kikötő azért tökéletes helyszín a drogbándáknak, mert hatalmas területen fekszik. Csak a rakpart része 150 kilométernyi. It's difficult for the custom authorities to control this area. You can't put a fence around it, so it's very difficult to control. And that also explains why criminals use the port of Antwerp to import their drugs. A kábítószer függőség európai megfigyelő központja szerint az illegális kábítószer piac forgalma évente körülbelül 31 milliárd euró. The cocaine trafficking, there you see violence. There you see criminal organizations who use arms, who threaten the customs officers. So this is what is dangerous. This is what is where it becomes really for the society important to stop this trade, to stop the violence, and therefore we need to stop the massive influx of cocaine in the port of Antwerp. A belga és holland drogpiacot tehát bűnbandák uralják, akik minden eszközt bevetnek az üzletük megtartása érdekében. Antwerpenből most ugorjunk át kicsit Brüsszelbe. Ironikusnak is mondhatnám, de sajnos inkább sokkal szomorúbb, hogy az Európai Unió központjában is szokványosnak mondható, hogy emberek halnak meg amiatt, amiért migrációs hátterű drogbandák csapnak össze. It's a fact that the gangs are led by so-called Mocro Maffia, people from North Africa. And what they do, they use illegals to do the dirty jobs, to stay on the watch, to sell the drugs on the street. So the big bosses are Mocro Maffia, the smaller members are illegals, minors, because they know in Belgium minors don't be persecuted. So there is a correlation between the drugs mafia and immigration. Idén februárban napokig tartott itt Brüsszel Anderlecht nevű kerületében egy bandaháború, ami amiatt tört ki, mert két rivális banda meglopta egymást. 200 kg ellopott kábítószerről volt szó, ami miatt lövöldözések voltak halottakkal és sérültekkel. Since January until now, a few people died. If you look on TikTok or on Facebook every day almost, a shooting, some drugs, some things like that, and what can we do? I'm afraid, you know. Riporter Ortvin a belga parlament egyik legharcosabb képviselője, ha a kábítószer elleni küzdelemről van szó. Azt mondja, hogy az egyik legnagyobb probléma, hogy a belga börtönök megteltek. 40% of the population of the prisons are foreigners. 30% are illegal. So we have to put these people away from our country. We haven't place in our prisons. They are completely full. Szintén a belga parlamentben beszélgettünk Bob de Brabander szenátorral, aki szerint Brüsszelnek már vannak olyan részei, amelyet nem a rendőrök, hanem a drogbandák felügyelnek. Well, the truth is, drugs is everywhere in the capital of Belgium. You can see it right in the streets. People are living it day after day. I'll just give you some numbers. In 2023,
over 4,000 incidents have been recorded on the Brussels metro station with drug users. So people who use the metro day in, day out, they see it. There are several neighborhoods right now in Brussels where the drug dealers are actually controlling the street. So where there's even no police presence, where the drug dealers are deciding what's happening, who is coming in, who is not coming in, where journalists get chased away, that's the daily reality. És most újra Antwerpen, ugyanis a drogbandák kegyetlensége itt még durvább. Az egyik legtragikusabb esemény 2023. január 9-én történt, amikor egy 11 éves kislány halt meg egy lövöldözésben, ami két rivális banda között zajlott. Ez volt az a pont, amikor a belga politikusok már azt követelték, hogy menjenek be a belga katonák rendet tenni a kikötőbe. Vlaams Belang Party, we asked for the military to step in and take action to safeguard our places in the drug-sensitive areas. This has not happened, so we are seeing that the situation is escalating because the military cannot step in and because action has not been taken. Francesca van Belegem szerint a drog probléma megoldásának első lépése a tömeges migráció megállítása kell legyen. We must stop mass migration because we don't want future conflicts to be imported. And second of all is we need our justice system, police, prisons to have money to be able to act. But now we see that millions of subsidies, euros, are being given to non-profit organizations, for non-profit organizations, but that's really just a waste of money. Most gangs, most mafia groups are immigrants, and they mostly come from the same backgrounds. Ezt már Sam van Roy antwerpeni politikus mondta, aki szerint a migránsoknak konkrét okuk van, hogy bűncselekményeket kövessenek el az európai emberek ellen. I think it's because they are not connected to our society, and in fact also because of their Islamic background, they even hate our society, and so they like to do all sorts of criminality against us. And this is just one of the forms of criminality that they do, because of course they also do a lot of other bad things, and Moroccans of course are overrepresented in our prisons, Albanians as well, and not only because of the drug trafficking, but also because of robberies, because of violence, because of terrorism of course. És ahogy már korábban utaltam rá, a kábítószer óriási üzlet. Ameddig a dél-amerikai ültetvényekről eljut a nyugat-európai fogyasztókig, sok kézen megy keresztül, és amikor ezek az ügyletek megtörténnek, akkor mindig emelkedik az ára. Sőt, ebbe a fogyasztói árba bele kell kalkulálni a kenőpénzeket is. A drogbandák lefizetnek kikötői munkásokat is. Well, it's a problem that we see that there is a lot of corruption because criminal organizations need to know how from the companies that work from the container traders. So they use inside information, and they invest a lot of money to buy people off and to have the hand or the help from inside out, and that's something we see many years also. Van egy másik módszer, a megfélemlítés vagy a zsarolás. Gyerekkel, családdal. Szóval a bizniszben benne van mindenki. A drogdíler, a melós, a hivatalnok, de előfordul az is, hogy egy rendőr másodállásban a drogbanda alkalmazottja. Volt olyan zsaru, akit emiatt le is csuktak. Most pedig már Amsterdamban vagyunk egy úgynevezett café shopnál. Ezek olyan helyek, ahol legálisan lehet használni a kábítószert, marihuánát vagy hasist. Rendelni erről az úgynevezett fűlapról lehet, pont mint egy étteremben. Közben vicces, hogy dohányozni tilos, mint bármelyik amszterdami étteremben. Füvezni viszont szabad, de hogyha valaki olyan füves cigit szív, amiben dohány is található, akkor ki kell mennie az utcára. De közben az utcán pedig tilos a fűhasználat, legalábbis papíron. Elég fura helyzet. És ez egy óriási változás, ami 2 éve lépett hatályba. Pont abból lett elege a hollandoknak, hogy az évi 18 millió országukba érkező turista nagy része a drogfogyasztás miatt jött. Tehát az eddigi túlzóan liberális drogszabályozást szigorították.
Persze az már egy másik kérdés, hogy ezt mennyire veszik komolyan. Sadly, Amsterdam these days is infamous for being like the drug capital of the European Union, and by law it's forbidden, but our politics made some exceptions that it is allowed to a certain degree, but for example you're not allowed to carry more than 5 grams of weed per person. And in certain areas of the city it is forbidden to smoke outside, but the police or the local law enforcers aren't really enforcing the law, and that's why and then you get like Amsterdam where people from all over the world are coming just to have some drugs. Hiába a törvényi szigorítás és az emberek felháborodása. A kábítószer legalizálás egy olyan kapu, amit ha egyszer kinyit valaki, akkor visszazárni már nem lehet. Belgium mellett Hollandia másik nagy felvevő piac a korábban már bemutatott antwerpeni kikötő csempészárúinak. A hollandok évente majdnem 1 milliárd eurót költenek kábítószerekre. Amsterdam really has become the Sodom and Gomorrah of Europe. Bartot megkérdeztem arról is, hogy mit gondol a magyar szabályozásról, ami zéró toleranciát jelent a kábítószerekkel szemben. From a moral standpoint, I'm really okay with it, because well, in the end, drugs is not something to be proud of. It ruins lives, it ruins families. Szóval hiába helyezik ki Amsterdamban a füvet szívni tilos táblákat, a kábítószer így is a mindennapok része. És az üzletet itt is a minden kegyetlenséget elkövető bűnbandák szervezik. Emlékeztek a Riport elején bemutatott felvételre, amikor egy újságírót lőttek le? Peter de Vriest az úgynevezett Mocro Maffia tette el lábalól. A Mocro Maffia egy olyan bűnszervezet, amely elsősorban marokkói származású emberekből áll. Nagy mennyiségű kokain és szintetikus kábítószerek kereskedelmével foglalkoznak, Spanyolországon és Portugálián keresztül Belgiumban és Hollandiában. Innen viszik tovább az árut a kontinens többi országába, így az európai drogkereskedelem egyik legdominánsabb szereplője. A Mocro Maffia vezetője a retteget Ridouan Taghi volt, ameddig le nem csukták. 2024. februárjában ért véget Hollandia eddigi legnagyobb bűnügyi tárgyalása, amely során életfogytiglani börtönre ítélték Ridouan Taghit. 2015 és 2017 között 6 gyilkosság és 4 gyilkossági kísérlet volt a számláján. A főnök a börtönben, de az üzlet nem állt meg. Ridouan Taghi is like a ruthless mobster, and right now he is one of the most prominent drug figures in the Netherlands, even though he is in jail. But in the past he has shown that he doesn't respect our government. He isn't also afraid of our government, our police, or our institutions, because he let his people kill a journalist, a lawyer, just to show everyone here in our country that he isn't scared to go for an all-out war and a confrontation. Hollandiában az embereknek is egyre inkább elege van a migrációból, a bűnbandákból, meg ebből az egészből. Nem véletlen, hogy már a kormány is inkább jobboldali, mint liberális. Illetve egyre erősebb a többi jobboldali politikai párt is, mint például a Fórum a demokráciáért. A Fórum a demokráciáért párt kritikus a bevándorlással szemben. Emiatt a holland sajtó gyakran szélső jobboldalinak titulálja. Miközben a párt elnöke csak elmondja azokat a jelenségeket, amiket nap mint nap tapasztalni az országban. There clearly is a relationship between crime and migration, because there is a relationship between lower social status and migration. So migrants have a far higher percentage of reliance on social benefits and welfare. They're much higher in crime statistics. Ha egy ország megindul a drogliberalizáció útján, ott nincs többé visszaút. Káros hatással van a társadalomra, ez látszik. A kábítószer erőszakot, bandaháborúkat hoz magával. Illetve az is egyértelműen kimutatható, hogy a terjedésének az üteme arányos az illegális migránsok mennyiségével. Belgiumban ártatlan emberek halnak meg lövöldözésekben. Hollandiában pedig már hiába akarják visszaszabályozni a szerhasználatot, semmit nem érnek el vele. Ez a drogdolog is olyan, mint sok más életbe vágó kérdés egy nemzet életében. Egyszer lehet elrontani.
Én nagyon szépen köszönöm, hogy velem és a munkatársaimmal tartottatok ebben a riportban. Hamarosan újra találkozunk. Sziasztok!